Sziasztok! Nagy szeretettel várlak titeket a mai élőben. Várok még egy picit, hogy legyenek, akik csatlakoznak, és kapjak egy visszajelzést, hogy minden jól látható és hallható-e. Várok még egy picit. Egyenlőre még nem látok nézőket. Még picit várunk. Oké, szuper, megvagytok. Oké, sziasztok! Üdvözlök mindenkit. Hogyha esetleg minden jól látható és hallható, akkor küldjetek nekem egy visszajelzést kommentbe. Minden jó? Szuper! Köszönöm, Gréta! Oké, várunk még egy nagyon picit, aztán el is kezdjük a mai élőt. Jó, oké. Köszönöm szépen a visszajelzéseteket. Láthatjátok, hogy már elő is készítettem az aktuális újdonságokat, ami nem más, mint van az 1438-tól az 1440-esig. Ezekkel az új géllak színekkel bővült a paletta. Ki is fogom nektek nyitni, ezt addig el is teszem az útból. Láthatjátok, hogy ha kinyitom, mennyire jól pigmentált és gyönyörű színárnyalatok. Egyszerűen imádom őket. Ezzel a 4 színnel bővült a paletta. Itt is láthatjátok. Szuper. Ezekkel ma este nem fogok dolgozni, mivel vannak új Hema mentes új géllak színek, amiket itt láthattok. Ez ki is lett kenve a palettára. Mindjárt megmutatom. Ez 10 új gyönyörű árnyalat, a kéktől egészen a lila árnyalatig láthattok mindenféle színt. Ma este egy tengerparti díszítést fogok nektek elkészíteni, gyakorló tippen. Ma nem élő modellen fogom elkészíteni. Amikor megláttam ezeket a színeket, akkor igazából nekem a tengerpart jutott eszembe, és meg is fogom nektek mutatni, hogy mit is fogtok ma látni tőlem. Nézzétek, csak ezt fogom elkészíteni ma. Amit szeretnék elmondani ezekről a Hema mentes géllak színekről, hogy nagyon-nagyon jól pigmentáltak, krémes állagúak, és akár egy rétegben is tökéletesen fednek. Jó? Az üvegen láthatjátok ugye a Hema Free feliratot, ez jelzi ugye, hogy Hema mentes. Oké, vágjunk is bele a közepébe. Amit még elfelejtettem említeni, hogy élő alatt, hogyha van esetleg kérdésetek a díszítéssel vagy bármilyen anyaggal kapcsolatban, írjatok nekem bátran, és igyekszem válaszolni az élő alatt. Oké. Akkor kezdjük. Említettem, hogy gyakorló tippen fogok ma dolgozni. Fehér alapot fogok készíteni a színátmenet alá, ami nem más, mint a 018-as. Ezt nagyon vékonyan egy rétegben fogom fölvinni a felületre. Az ecsetemnek mind a 2 végét lehúzom, tehát nagyon kevés anyagot viszek föl. Ez lesz az alapom. Nagyon vékonyan egy rétegben, amit köttetés előtt egy porcelánporral be fogok szórni. Majd nem sokára el is mondom, hogy miért is. Oké? Nagyon vékonyan vittem föl a felületre. Én egy pink porcelánport fogok szórni a felületre, köttetés előtt. És ugye a teljes felületet ugye megszórom. Így egy nagyon érdes matt hatást fogok elérni. Oké, és mehet is a lámpába. Körülbelül egy 10-15 másodperc kötési idő szükséges, majd portányítani fogom a felületet. Jó? Tehát még egyszer egy pink porciport, szórhattok akár fehéret, vagy színtelen porcelánport is a felületben. Oké, le is telt a 15 másodperc, majd fogom,
és egy erősebb portalanító kefével portalanítom a felületet. Itt láthatjátok, hogy kaptam egy picit érdes hatású felületet, és ezen fogok dolgozni. A palettából, amit kiválasztottam, ez a 88-as, illetve a 83-as szint. Ezzel a két színnel fogok először dolgozni. A 88-as ugye ez a kék árnyalat, és a 83-as pedig egy ilyen, hát egy világosabb paszteles rózsaszín. Jó? Két vékony rétegben fogom fölvinni ezeket a színeket is, mégpedig úgy, hogy nagyon finoman egy színátmenetet fogok készíteni. Nem fogom teljesen elkészíteni az átmenetet, mert lesznek még rajta ilyen vizes hatású effektek, úgyhogy igazából nincs rá szükség. Ez volt az egyik szín. Majd fölviszem ugye a 083-as világosabb rózsaszín árnyalatot. Ez pedig a másik. Egyszerűen csak összemosom, a teljes ombre hatást nem fogom elkészíteni. Jó, nem is nyúlok bele, így mehet be a lámpába. Nem is készítem el ombre ecset segítségével, mert igazából most annyira nincs jelentősége. Várok egy 10-15 másodperc kötési időt, majd még egy réteget fogok fölvinni a felületre. Amikor így ilyen alapra, tehát erre a porcelánnal szórt alapra készítettek, vagy viszitek föl a felületre a színes géllakokat, akkor tudni kell, hogy kicsit magába issza, úgyhogy két rétegben mindenképp használnotok kell a színt, jó? Jó, még egyszer átmegyek ugyanezzel a színkombinációval. Tehát először a 88-asat. Vékonyan. Egy picit érjenek össze a színek. Aztán nekünk ez a hatás most teljesen elég. Most pedig még egyszer a 83-as. Ezt is nagyon vékonyan. Hogyha valaki szeretné a teljes átmenetet, akkor használhat ombre ecsetet. Én nem fogok. Oké? Ugyanúgy 15 másodperc. Lesz egy ilyen érdekes vízes bubis hatás, amit meg fogok nektek mutatni, hogy hogyan is készítek el. A fehér géllakomat fogom picit higítani egy Master Cool toppal. Ki is helyezek egy pici 018-as géllakot, és egy kis Master Cool toppot. Itt láthatjátok. Jó, ezt fogom összekeverni. Közben nem látok kérdést, akkor ezek szerint minden úgy egyértelmű számotokra. Tehát fogom egy kicsit kis fehér géllakot, keverek ugye a topba. Ez egy kicsit opálos fehér hatás lesz, közben lejárt a lámpám, de azért még rányomok, hogy mert nem figyeltem, hogy világít-e. Tehát ezt a kicsit opálos fehéret fogom fölvinni, ugye pont arra a részre, ahol az átmenetünk van. Itt lesz egy ilyen vizes bubis hatás. Igazából kinek hogy tetszik, nincs rá szabály, csak egy pici plusz effekt kerül hozzá. Ezért is mondtam az elején, hogy az átmenetnek nagyon nincs most jelentősége. Oké, így meg vagyunk. Majd fogom, törlöm az ecsetemet, és amit nem is mondtam nektek, hogy egy vastagabb szőrű Art Paint ecsetet használok,
És ugye, hogy ne legyen ilyen hirtelen ugye ez a fehér rész, még egy picit mosom itt a felületen. Oké, azt hiszem meg is vagyunk. Ezt követően köttetés előtt helyezek ki egy kevés Master Cool Topot, szintén a keverő palettámra, majd előveszem a pontozómat, és ebbe a fehér részbe elkészítem ezt a pontozást, ami egy kicsit ilyen vízes bubis hatást értek majd el, hogyha ti is el fogjátok készíteni. Azt hiszem, hogy itt látjátok. Oké, meg vagyunk. Így, ahogy van, mehet a lámpába. Jó? Egy 15 másodperc kötési időt mindenképp várjatok. Ilyenkor még lehet különböző effekthatásokat vinni föl a felületre. Én gondoltam egy kis Crystal Flake Rose Goldot, ami egy ilyen flakes, mindenféle színű szikrázó hatás. Ezt el is teszem most az útból. Én egy nagyon keveset fogok fölvinni a felületre, mindjárt megmutatom, hogy hogyan is. Fogom, egyszerűen letekerem a tégeit, és ami a kupakban van, azt egy picit bele helyezem a felületbe. Csak hogy legyen egy kis csillogásunk is. Egyik oldal, majd másik oldal. Mivel a géllakoknak ragacsos rétege maradt köttetés után, ezért gyönyörűen megtapad a felületbe. Oké. Nem is kell már köttetni a felületet, egyszerűen mehet föl a fedő. Szintén Master Cool Topot fogok használni. Egyébként, amit készítettem előre díszítéseket, ott matt toppot is használtam, úgyhogy azt is meg fogom tudni mutatni, hogy milyen hatása van, hogyha matt toppot helyeztek föl a felületre. Oké. Borítom a teljes felületet Master Cool Toppal. Meg vagyunk. És behelyezem a lámpába, és itt megvárom a teljes kötési időt, ami 60 másodperc, mégpedig azért, mert felületi díszítést fogok készíteni, tehát nagyon fontos, hogy legyen teljesen kikötve ugye a top. Rendben. Akkor előveszek két másik árnyalatot, ami a 0,30 vagy 83-as, nem a 83-as, a 81-es, ez egy sötétebb, picit narancsosabb árnyalat, illetve a 0,84-eset. Ez pedig egy világosabb, barackos árnyalat. Jó. Mivel is fogom elkészíteni? Fogok keverni ki színeket, ami a Stamping Art 01. Ezzel fogom kikeverni a színeket, mégpedig azért, hogy tudjak felületi festést készíteni. Tehát rakok hozzá egy nagyon pici fehéret. Ez lesz az egyik tengeri csillagomnak a színe. Tehát a stampinggel fogom kikeverni. Illetve egy nagyon kicsi fehéret rakok a világosabb narancsos árnyalathoz is. Hogyha ilyen díszítéseket készítettek, akkor bátran keverjétek ezeket az anyagokat. Így egy világosabb árnyalat, oké. Így most már biztos, hogy köttetés után ugye fixmentes lesz a felület. Jó, na, meg is vagyunk. Tehát
Tehát jelen esetben most így nézünk ki. Tehát ez az elkészült alap, amire dolgozni fogok. Jó. Előveszem a pontozómat. Ugye a pontozónak van egy nagyobb, illetve egy kisebb pont a végén. Én a nagyobbat fogom használni, tehát a tengeri csillagnak a közepét körülbelül ide fogom lehelyezni. Én azt gondolom, hogy ezzel a technikával kicsit könnyebb megfesteni, vagy jobb lehet megfesteni ugye a tengeri csillagunknak a lábacskáit. Mégpedig úgy, hogy egy Art 00 rövidebb szőrű, de nagyon jó hegyben végződő díszítőecsettel fogom elkészíteni. Átitatom az ecsetnek a szőrét, és elkezdem megfesteni. Ugye 5 lábú ez a cuki kis tengeri csillag. Tehát egyszerűen így kihúzom belőle, már egész jól néz ki, de azért én még picit javítok rajta. Picit ilyen jobban kihúzom, hogy még teltebb legyen ugye a tengeri csillagunk, mert az neki sokkal jobban áll. Azért választottam ezt a rövidebb szőrű díszítőecsetet, mert sokkal jobban irányítható ezeknél a díszítéseknél. Azért tudjátok, hogy, vagyis már sokszor láttátok tőlem, hogyha én általában díszítést készítek, akkor inkább a hosszabb szőrű díszítőecseteket szeretem jobban, de ebben az esetben jobban szeretem, hogyha rövidebb a szőre az ecsetnek. Na hát én azt gondolom, hogy elég kis cuki lett ez a tengeri csillag. Oké, mehet be a lámpába. Ilyenkor minden egyes megfestett résznél szoktam ilyen villámköttetéseket, ami 10-15 másodperc. Ezt mindenképp javaslom nektek, hogy ne folyjon el ugye a felületen. Várok még egy picit. És folytatni fogom a kis kagylómmal. Amit most pedig, ugye, amit világosabb színkeverésből választok. És meg is festem a kis kagylócskámat is. Itt ugyanazt a ecsetet használom még mindig. Picit itt is legyen teltebb, sokkal könnyebb ugye az egyéb díszítéseket elkészíteni még, ami pluszban hozzáadja ezeket hogy még élethűbb legyen, mehet be a lámpába, szintén 10-15 másodperc. Aztán nem is tudom, hogy fogom-e még fokozni, mert igazából minden, amit szerettem volna, tehát a csillag és a kagyló, azt láttátok, úgyhogy ezt fogom még picit megspékelni felületi szort díszítéssel. Na, még egy kis kagylócska azért menjen föl, hogy teljes legyen a kompozíciónk. Közben, hogy ti is lássatok. Ez egy kisebb kagyló. Oké, mehet be a lámpába. Oké. Jó. A tengeri csillagunknak a
felületi pontozását a pontozó tümmnek ugye a kisebbik pontos részével fogom elkészíteni, és ehhez szintén fogok használni pink porcelánport. Jó, én azt gondolom, meg is vagyunk. Tehát fogom a kisebbik pontozom, és elkészítem a pontozást ugye a felületre. Ettől lesz ilyen nagyon szuper hatása, hogy ugye szórjátok majd porral. Oké, meg is vagyunk. Fogom porcelánpor, majd szórom ugye a felületet, és mehet is azonnal a lámpába. Szintén 10-15 másodperc, erre már nem is lesz szükségünk. Várok egy picit, mielőtt portalanítom a felületet. Azt hiszem, meg is vagyunk. Tehát itt láthatjátok ezt az érdekes hatást. És ugye következik itt a kagylónak a mintája, amit már egy longline, hosszabb szőrű díszítőecsettel fogok elkészíteni, mégpedig úgy, hogy egy Stampin' Art gellel fogom ugye a felületi csíkozást elkészíteni. Tehát veszek ki a tégelyből egy kis mennyiségű anyagot, átitatom az ecsetemnek a szőrét, majd az ecsetemnek a hegyére veszek föl egy pici pontot, így talán jobban látjátok, tehát veszek föl egy pici pontot, középről indulva vékony vonalakat húzok, nagyjából követem ugye az előre megfestett kagylómnak az ívét, tehát itt már a legszélső részt azt egy picit behúzom, próbáljátok, hogyha készítettek ilyen mintát, akkor próbáljátok viszonylag szorosan illeszteni egymáshoz. Oké, ezzel meg is vagyunk. Próbálok picit gyorsan dolgozni, mert azért túl sok időm nincs szórás előtt. Beszórom egy enyhén csillámos porciporral, és mindjárt meg is mutatom, hogy melyikkel. Tehát itt láthatjátok, hogy milyen szikrázóan csillámos porciport. Tehát ez egy színes porcelánpor, ami a 372-es számú porcipor, tehát ezzel szórtam meg a kagylómnak a felületét. Várok még egy nagyon picit, majd portalanítom a felületet, tehát a kagylóm az már így néz ki. Majd most a kisebbik kagylónak a felületi csíkozását fogom ugyanezzel a módszerrel elkészíteni. Hogyha vékonyabb vonalakat akarok húzni, akkor látjátok, hogy ilyen esetben számomra sokkal jobb, hogyha egy hosszabb szőrű díszítőecsetet használok, úgyhogy próbáljátok ki ti is bátran. Sokan félnek a hosszabb szőrű ecsetektől, de nem kell, szerintem egyszerűbb dolgozni vele. Köttetés előtt szórtam a 372-es porciport, és meg is vagyunk ezekkel a cuki kis díszítésekkel. Plusz kiegészítő díszítéseket, vagyis kellékeket fogok még vinni a felületre, ami nem más, mint ez az AB Effect 2 millis félgyöngy. Így láthatjátok, szerintem ez nagyon jól áll ezekhez a tengerparti díszítésekhez, illetve szórógyöngyöt is fogok használni. Nem készítettem ki glue gelt most, hogyha
hordásra alkalmas körmöt készítenék, és nem tipre dolgoztam volna, akkor azt mondanám, hogy csak a glue gelt használjátok, tehát úgy rögzítsétek mindenképp a köveket. Én most sima fényzselébe fogom ragasztani a köveket. Nagyon egyszerű módja van. Ahová szeretném helyezni a köveket, illetve ezeket a szóró gyöngyöket, oda lehelyezem ugye pontban ezeket a kis glue gel vagy top, teljesen mindegy. Most nem is ez a lényeg. Fogom, és egyszerűen beleillesztem. Ezt követően pedig vékony ecsettel fölveszem ugye a kis szórógyöngyöket, és belehelyezem ugye az előre pontozott felületbe. Na, még rakjunk vagy 2 pontocskát. És lassan meg is lesz az elkészített minta. Én ezeket a kaviárokat jobban szeretem ezzel a kis vékony díszítőecsettel fölvinni a felületre. Oké, mehet a lámpába. Várok 30 másodpercet, mert még fogok pontozni felületre ezekkel a színekkel. Egy plusz hatást érjünk el még vele. Jó. Ezzel a sötétebbel fogok. Itt már nem fogom szórni a felületet, hanem egyszerűen fogom, és 60 másodperc kötési idő alatt teljesen megköttetem ugye a felületet. Amíg letelik a kötési idő, addig megmutatom. Tehát láthatjátok, hogy csináltam matthatást, hogyha matthatással dolgoztok, hát alatta ez a vízes, bubis hatás baromi jól néz ki, szerintem. Nem mindenki szereti hordani a matthatású körmöket, de én azt gondolom, hogy nagyon jó effektekkel lehet dolgozni. Itt viszont egy világosabb rózsaszín árnyalatot kevertem ki, nem fehérrel, és ez is egy érdekes hatású. Tehát azért készítettem 3 különböző kompozíciót, hogy láthassátok, hogy mennyi lehetőség is van elkészíteni ezeket a díszítéseket. Amikor valóban megláttam ezeket a színeket, annyira egyértelmű volt számomra, hogy pont ezeket a díszítéseket kell elkészíteni, hogy szerintem nem is találtam volna ennél jobb díszítést most ezekhez a színekhez, és mivel nyár van, most aktuális is. Oké. Szóval megmutatom az elkészült mintát, itt láthatjátok, hogy hogyan is néz ki. Hát remélem kedvet kaptatok elkészíteni, és tudtam nektek viszonylag egyszerűbb módját mutatni az elkészítésének. Most azt gondolom, hogy nagyon nagy kedvenc ugye ez a vendégek körében, főleg azok, akik most készülnek nyaralni mondjuk a tengerpartra, úgyhogy próbáljátok ki bátran. Szóval ennyi is lett volna a mai élő. Még egyszer kikészítem nektek ide az aktuális újdonságokat, hogy lássátok a színeket. Na, oké. És ugye itt vannak a helmamentes gellak színek, ez a 10 gyönyörű árnyalat. Nem nagyon volt kérdés, úgyhogy nem volt ma valami aktív ugye a beszélgetés veletek, de remélem ez azért volt, mert minden fontos infót megosztottam a díszítéssel kapcsolatban. Ne feledjétek, hogy jövő héten kedden újra élő
Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmet, további szép estét kívánok nektek. Sziasztok!